Tételezzük fel, hogy van egy olyan 10-es skála, ahol az 1-es a picit lógó szemhéjat, a 10-es pedig a nagyon lógó szemhéjat jelenti. Mi van akkor, ha valaki a 2-es lógó szemhéjat szeretné szemhéjplasztikával megműtetni, és mi van akkor, hogyha valaki a 8-assal a természetes megoldások híve? Nincs akkor semmi. Mindenki a saját teste felett úgy rendelkezik, ahogy szeretne, hogyha te úgy döntesz, hogy szeretnéd a szemhéjplasztikát végeztetni magadon, akkor hajrá, bátran, te tested, te döntésed, úgyhogy nyugodtan csináltasd meg, hogyha téged ez zavar. Jelenleg 300-500 ezer forintért érhető el ma itthon Magyarországon felső szemhéjplasztika. Nagyon picit fájdalmas, körülbelül 1 hét a felépülési idő, de azonnali látványos eredményt fogsz kapni. Ha viszont a természetes megoldások mellett döntesz, akkor igenis bele kell tenni az időt, a munkát, az energiát. Vannak különböző nagyon jó szemhéj, arcmasszázs és arcjoga, arctorna gyakorlatok, amik nagyon jól segítik a lógó szemhéjat. Lehet, hogy tudsz 8-asból 6-osat, 4-eset csinálni. Nagyon szép eredményeket lehet elérni rendszerességgel, kitartással, úgyhogy ez a te döntésed, válaszd azt, amelyik számodra a legszimpatikusabb, és csináld úgy, ahogy neked a legjobb.